Jó reggelt kívánok mindenkinek! Ébresztő, egy csodálatos zenével fogjuk ébreszteni a társaságot. Remélem, hogy mindenki felébredt, illetve ha nem, akkor most fel is fog ébredni. Balla Tibor hangterápiás meditáció zenéjéről lesz szó. Nagy tapsot! Köszönjük! Köszönjük! Jó reggelt kívánok, Balla Tibor vagyok. Balla hangterápiával foglalkozunk, itt egy nagyon aranyos kis teljes értékű csapatunk. Röviden szerintem úgy állítjuk össze az egészet, hogy elmondom, miről lesz szó, milyen eszközöket használunk, mire használjuk őket, amit utána ki is lehet próbálni. Gondolok itt az auratisztítás, csakratisztítás, ellazulás, meditáció és a többi. Utána csinálunk egy ilyen 20 perces zengőtáras relaxációt, ha ezt szeretnétek. Ezt szeretném, akkor azt csináljuk, jó, rendben. Utána a végén ugye visszajövünk egy picit, és akkor itt még kérdéseket lehet föltenni, vagy esetleg később ott valahol lepucolodunk, és akkor, ha valaki ki akarja próbálni ezeket az eszközöket, ezt megteheti. Most megtagadjátok? Akkor